mostani szakasz az a Tárnok-Székesfehérvár közötti szakasznak a megújulását jelenti. Itt 2 vágánypárt építettek ki a kivitelezők tehát 22,5 tonnás tengelyterhelésre, és itt 160 km-es sebesség is elérhető ezeken a pályákon a mostani műszaki paraméterek alapján. Úgyhogy a Volán vagy a MÁV most azon igyekszik, hogy hogyan tud olyan eszközöket beszerezni, hogy a hálózaton modern eszközök ezt a sebességet el is érjék. Éppen most van engedélyeztetés alatt egy 42 motorvonatból álló beszerzés, ami 14-től belépne a rendszerbe, hogy ezeken az elővárosi vonalakon modern, gyors eszközökkel tudjuk Budapestre szállítani az utasokat. Kettős célja van, egyrészt az elővárosi közlekedés a Székesfehérvárig kinyúlik, tehát az utasforgalomnak a könnyítése, gyorsítása, tehát a munkahelyek könnyű elérése. A másik része, hogy ez a vonal a transzeurópai hálózatnak is a része, tehát teherforgalmi folyosóként is működik, ezért is van uniós támogatás ennek a projektnek a kivitelezésénél, mint 85% uniós forrás, a többit a magyar költségvetés biztosítja természetesen. Ennek a megépülése után tudunk ennek a úgynevezett MAG-hálózati feltételeknek megfelelni, amelyek a transzeurópai hálózatoknál előírtak. Ennek a vonalnak a szlovén határtól Bobáig terjedő szakasza az már korábban átadásra került. Most épül éppen a Tárnok és Kelenföld közötti szakasz, és a következő uniós pénzügyi ciklusban a jelenleg tervezés alatt álló Székesfehérvár-Boba közötti szakasznak a megépítését tervezzük. Ennek a több mint 40 kilométernyi szakasznak 55 milliárd forint majdnem a nettó bekerülési költsége. Ezek teljes felújítást jelentenek, tehát maga az hajzatnak a kicserélése, hiszen a tengelyterheléshez az építményeknek a kicserélése is szükséges, peronok megújítása, kényelmesebbé tétele, az állomásépületeknek a felújítása, aluljárók építése, parkolók építése, mind-mind hozzátartozik. A 90-es évek eleje óta folyik a magyar vasutaknak ez a fajta megújítása. Az Egyeshalom és Tata között például már most ugyanilyen sebességgel tudnak járni a vonatok, de ugyanígy a Budapesttől Békés Csaba Lökösháza irányába Szolnokig már kiépítésre került, most épül a Gyoma és a Békés Csaba közötti szakasz, és a Békés Csaba Lökösháza közötti szakasznak a kiépítése is rövidesen kezdődik, vagy ilyen munkálatok folynak a Szajol-Püspökladány közötti szakaszon, és remélhetőleg megint csak a következő pénzügyi ciklusban ennek a TEN vonalnak, ami Záhony felé tart majd, a Miskolc felé terjedő szakaszának a felújítását is el tudjuk majd kezdeni. Magyarországon a vasút több évnyi háttérbeszorítottság után nyerheti vissza a vezető szerepét a közösségi közlekedésben. Egyértelmű a vasutat támogató kormányzati szándék, hiszen mutatják ezt a már megkezdett vasútfelújítások és a közeljövőben tervezett vasútfejlesztések is. A Budapest-Székesfehérvár elővárosi forgalommal immár 5 éve járnak korszerű motorvonataink, és a nemrégiben kiírt motorvonat beszerzési eljárásunk nyomán újabb modern szerelvények kerülhetnek ebbe a régióba. A Tárnok-Székesfehérvár közötti rekonstrukciónak köszönhetően a vonalon már most a december 9-i menetrendváltás kapcsán csökkentettük a vonataink menetidejét, ami a jövő évi munkálatok befejezését követően tovább fog javulni. A déliből 46 perc lesz az eljutás Székesfehérvárra, ami azt jelenti, hogy a Velencei-tó, illetve a Balaton időben jóval közelebb kerül a fővároshoz. Államtitkár úr. Láthatom? Igen. Igen.